Sziasztok, én itt Galmán vagyok. Hát az előbb csináltam egy Batman-eset. Nem vette valamiért a képernyőt, ezért nem töltöttem fel. Most remélem fogja venni. Hát szerintem fogja, de legyőztem különben, mert nem találtam meg, de nem tudom, milyen ez a Bandicam. Most Assassin's Creed-re fogunk gondolni. Azt azért talán tudom, és nem tudom, az előző videóban ott be voltam rekedve, most is be vagyok már. Ugyanazon a nap csinálom a videókat. És az előbb be voltam rekedve, ahogy visszanéztem és hallottam. Hát nincs. Először is. Jó, csak beírtam, hogy Assassin's Creed ennyi. Hát nem Amerikában él. Nem. De olyan hülyeségeket kérdez. Mi az, hogy szakértője? Hát nem tudom. Ez egy lány, Nope lány. Beleszerettem a karakter. Fordítsad már le, te szar. Karaktered ismeri trash metal. Nope. Én se tudom. Nem a barátom az Assassin's Creed. Nem igazi videójáték. Nem League of Legends. Hát használ fegyvereket, igen, használ. Nem, ez GTA-ra célzott. Harcol a karddal, igen. Hát igazából nem tudom, mert van a Assassin's Creed 4 elejében, hogy ugye ott irányítja a hajót, vagyis az nem is ő, de akkor is. Az valamiatt van benne. De valószínűleg nyomtam. Nem szőke. De igazából milyen színű a haja? Azt nem látni. Megszállott kalózok. Be. Ki is dobja, hogy Assassin's Creed, nem? Ez gyors menet volt, szerintem. És nem az dobja ki. Mindegy, most nem ezzel folytatom. Most a listán megnézzük. Na itt volt, hogy se találta meg. Nincs itt. Azért az Assassin's Creed-et, a szereplőt, na azt azért megtalálhatná. Talán megtalálja, nem? Itt van. Hát, hogy milyen hülye gép ez. Lehet, hogy ebben a videóban még egy picit cleverbotozunk, de nem, a Dokoviben.
Na, hát ez hamar megvolt, mert most nem akartam folytatni. Ö, hát ez a videó szerintem ennyi is lett volna. Hát, sziasztok!